Black Ops 7 olyan újdonságot hozott be az idei év COD játékával, amit még a Black Ops széria, de még a Call of Duty franchise történetében sosem láthattunk. És ez nem más kacok, mint a campaign, tehát kampány kamók bevezetése. Mint ahogy tudjátok, maga a kampány elég próbálkozásra sikeredett, idén nálam igazából a sztori semmisége ütötte be a szeget a koporsóba. Viszont a Gyér Kóp kampánynak nevezett összehányt valamit igazából követi egy Endgame nevezetű végső játék, amit igazából úgy veszem észre, hogy sokkal jobban, koncentráltabban raktak össze a fejlesztők. Na már most itt ennek a contentnek a kampány kamóit elég jól el is találták. Szóval maradjatok velem skacok, mert ma meg fogjuk nézni, hogy tudjátok a legegyszerűbben, leggyorsabb és legeffektívebb módon megszerezni a kampánykamók legelső darabkáját, amit Molten Goldra kereszteltek. Jó, szavaztok srácok és lányok, én Slipfiguy vagyok, és ez itt az éjszakai műszak mai kiadása videó formájában. Hatalmasat szeretettel üdvözlök mindenkit a videóban, skacok, srácok és lányok. A mai videóban hoztam nektek egy tutorial videót, ahol megmutatom nektek, hogy mégis hogyan lehet a legeffektívebben és a leggyorsabban, ahogy a trailerben is mondtam, megszerezni a kampány kamók legújabb fajtáját, a Molten Goldot, ez az első kamó igazából, aztán van a ezüst, úgynevezett Moonstone, aztán van a Chromaflux és a Genesis. Tehát ez egy videósorozat lesz, így megpróbáljuk sorba kibekkelni majd a kamókat, és mindig hozom rá a aktuális éppen legjobb metodot, skacok. Beledobunk egy gameplayt is, és igazából megmutatom, hogy hogyan lehet step by step megcsinálni a sima headshotokat, tehát a leggyorsabban, megcsinálni igazából a speciál killeket, szintén leggyorsabban, és utána pedig a gold kamó az maga 8 perc alatt megvan, tehát egy fegyver ilyen 45 percre jön ki leggyorsabban. Nekem ezzel metódussal, nem azt mondom, hogy ez a full leggyorsabb, de amúgy nekem ez szerintem elég chilles volt. Van ettől gyorsabb metódus, arra is ki fogok térni a videóba. Ami nap este folyamán megtaláltok live-ban Twitch-en, videó leírásban itt van a Twitch és a TikTok link is, mert egyszerre szokott menni a live mind a két helyen. Szóval skacok, remélem, hogy tetszik a videó, hogyha igen, akkor dobjatok rá egy lájkot, hogyha nem, akkor meg egy dislike-ot. És srácok, ne felejtjétek el, hogy még nagyon sokan nem voltak feliratkozva a csatornára, úgyhogy csapjatok oda a subscribe gombnak is, ha nem szeretnétek lemaradni a következő Slimfiguy tartalmakról sem. Ennyi a sztori. Én Slimfit voltam, Tali a következőben. Lehetek jók. Szóval skacok, megyünk is rá a sztorira. Első és legfontosabb lépés, mielőtt belépünk egyáltalán a játékban, magába a menübe kezdődik, és abba, hogy állítsátok össze a buildeket és a loadoutotokat, úgyhogy ehhez fogok most pár szót hozzáfűzni. Itt lássátok is, nekem már unlockolva van a endgame, mert kivittem egész kampányt, viszont a Treyarch azt üzente, hogy nem sokan unlockolják mindenkinek a endgame-et, hogy mindenki tudja ezt a nagyon varázslatos experience-t kipróbálni, és igazából Avalon lesz majd a új BR map, talán jövő évben, úgyhogy ajánlom, akinek megvan a Black Ops 7, az tud majd ismerkedni a mappa így is. Tehát itt ki van választva, Squadfield nem teszek, szóval szerintem ti se tegyetek Squadfield, mivel igazából, hogyha van csapattársatok, akkor többieknek adjátok a killeket, szóval ha ott bagoznak rajtatok, akkor elviszik a killeket, úgyhogy szerintem nagyon chillesen le lehet formulgatni ezt a sztorit egyedül is szólóba, vagy DC-n beszélgetve, de igazából én ezt ajánlom, hogy ne tegyetek Squadfield. Ami a loadoutot illeti, ha belementek a Operator and Abilities-ba, akkor ki tudjátok választani a operátorokat, amiket szeretnétek, és lássátok, vannak itt level 1-es operátorok, vannak level 2-es operátorok, és ott írja a fönt jobb sarokba a combat ratingjukat. Igazából 2 karakterrel voltam be, ezzel 2-vel, ennél elbasztam a buildet, úgyhogy aztán kezdtem újból ezt a fajta sztorit, és ami fontos még itt, hogy a Major Ability-nek a Crash Kartot tegyétek be, mert ez egy instant self, tehát hogyha nincs self-revive-otok, akkor is tudtok self-elni ezzel a ability-vel. Mozgásra a grappling hookot használom. Igazából a kinetic jump is jó, de valahogy a grappling hookkal én úgy érzem, hogy messzebb tudtam menni, és maga a build ugye, hogy fogjátok vinni a questeket, ott kijönnek ilyen line-ok jobbra és balra, hogy éppen melyik buildet akarjátok nyomatni. A Daredevilt és a Bulldozert mindenképpen ajánlom,
és harmadiknak szokták használni a Berserkert, vagy a Gunnert igazából, az nem lényeges, itt a kettő a lényeges. Most a metódus, amit én mutatok, abban nincs benne az, amiről beszélek, de minden nagy streamer így csinálja, hogyha rámetek a Bulldozer skillline-ra, akkor itt oldalt írja is, hogy tackle. A tackle az ilyen csúszás, ami megöli úgymond az ellenfeleket, szóval ellöki az ellenfeleket, azért húzom ezt a skillline-t. Mindjárt mondom, hogy miért. A Daredevilnél pedig Slide Explosions, tehát hogyha slide-olni fogsz, azzal tackle-val egybekötve, akkor igazából fő fogod robbantani a enemit. És most nem tudjuk, hogy miért, de bent van egy ilyen úgymond glitch, nem is biztos, hogy glitch, mert mindenki így húzza a kamókat, és már játék elejétől bent van. Minden ilyen kill critical killnek számít, tehát headshotnak számít, a headshotra pedig szükségünk van a 250 headshothoz, ugye, hogy meg tudjuk csinálni a alap kamó challenge-eket. Úgyhogy úgy néz ki a sztori, szerintem, hogyha láttátok streamekben is, hogy maga a streamer csak megy, fogja a fegyvert és csúszkál, és halnak meg critical kill-el enemik. Szóval ez is egy módja a kigrindulásnak, csak nekem még nincs akkora combat ratingom, hogy ezt a kettő skillt ki tudjam húzni, úgyhogy egyelőre még meg vagyok akadva ebben részbe, tehát most ezzel metódussal, amit mutatni fogok, ezzel azt fogjátok igazából megkapni, hogy ha még nincsen max karakteretek, akkor hogyan tudjátok így low level is legegyszerűbben kiformulni. De úgy amúgy a 250 heady szerintem 10 perc alatt megvan, szóval az még gyorsabb, még brokenebb metód igazából, úgyhogy mindenképp ajánlom a Bulldozert és a Daredevilt használni, mert ez a két skill, ez broken benne, és hogyha nem fogják nerfülni, akkor ez tényleg egyik legegyszerűbb camo grind, amit valaha láttunk, skacok. Második sztorinak akkor hozhassátok ugye a melee-t, ide fölteszitek a main weapon-t, mindenképp ajánlom belemenni a fegyvernek a menüjébe, rámenni a customize-ra, ott rámenni a camóra, és kiválasztani, hogy track next camo. Rákattintatok, és track next camo. Ez fogja jelezni neked az összes camót, amit meg kell csinálni. És még amit ajánlok, hogy minél effektívek legyünk, meg kell nézni a 3 challenge-et, mert a 250 heady, hogyha igen ügyesek vagyunk, akkor olyan 25 perc alatt megvan. Tehát egy kör alatt majdnem, hogy ki tudjuk backkelni egy fegyvert, az adott a 45 perc alatt, a 250 headybe és a 3 special-le. Tehát itt nekem 50 kills with the shadow, while aiming downsides, tehát célozni kell, get 10 kills without reloading, tehát töltés nélkül kell 10-szer 10-et ölni, és aztán destroy 25 guild dogs, sentry turrets és drones, ez pedig questekből tudod megcsinálni. És hogyha ügyesek vagytok, akkor mindhármat egyszerre tudjátok itt kidurrantani, mivel nem sorban nyílnak a speciálkamok, hanem egyszerre nyílnak ki. Tehát, hogyha itt megvagy, akkor itt a progression az egybe van kötve. Úgyhogy ha ezt húzom a 50 killt, de közben koncentrálok a maradék kettőre is, akkor mondom 45 perc alatt igazán megvan a egy fegyver, és hogyha igen ügyesek vagytok, akkor azzal a strattal, amit mutatok, azzal még akár a Molten Gold is meg lehet az alatt a 45 perc alatt. És még majdnem elfelejtettem ezt a képet megmutatni, ez egy jó segítség lehet ahhoz, hogy mégis hol és mikor, hogyan fejlődjünk. Ugye minél nagyobb zónában vagyunk, minél nagyobb szintűek vagyunk, annál nagyobb zónából érdemes menni, hiszen a XP-t is, tehát a combat ratingot, a karakter szintjét is úgy tudjuk minél gyorsabban húzni, mert a zónák minél több XP-t is adnak. Itt lássuk, hogy a fehér zóna az nullás, ott nincs combat rating, 2-es zónában van 10-es combat rating, 3-as zónában van 30-as combat rating, és 4-es zónában van, tehát a piros zónában van a 45-ös combat rating, tehát 45 pluszon a piros zónába kell fejlődni, és ott kell questeket csinálni, de hogyha csak chillesen akarjátok nyomni, akkor mindegy, hogy melyik részen vagytok, amúgy mindenhol számolja a kamókat. Szóval a 250 headyhez igazából a legegyszerűbb stratégia, amire én rájöttem, az az, hogy mindig bedroppoltam a új fegyverre, és akkor rámentem egy Command Centerre, azt gyorsan kivittem, és igazából annyit csináltam, hogy föl-upgrade-eltem a fegyverem a rarity-ét, tehát a rarity menjen föl egy kicsit, ezt fogjuk most megnézni. Hopp, hopp, hopp.
agyamra megy ez a sniper már most. Hogyha ez meg volt skacok, akkor step 2-nek annyit csináltam igazából, hogy elmentem és kerestem dog escort küldetéseket. Hogyha tehetitek, akkor a kék színű dog escort küldetéseket vigyétek, mert a kék színű dog escort küldetés adja a legtöbb XP-t igazából, ami azt jelenti, a XP-t jelenti. Annyi a sztori igazából, hogy elindítta ezt a kutya mindig ledöglik, viszont közben millió enemy jön, és mindenki a kutyát akarja megölni. És a kutyának van ott egy olyan kis health bárja, azt kell figyelgetni igazából, hogy ne halljon meg. És miközben ők a kutyát figyelik, a közben te meg easy-be csinálod a headshotokat, szóval nagyon egyszerű metódus, és talán 2 kontraktból le is lehet hozni a 250 headshotot, max 3 kontraktból. Csak az nekem nem lesz, hogyha minden jönnek a magok. Felülünk szépen. Ezután srácok mentem rá a speciális abilitikre. A speciális abilitikre nekem éppen kellett csinálnom fear enemy killeket, tehát fear enemiket kellett megölnöm, ami igazából piros zombikat jelöli, ezután pedig kellett csinálnom egy bizonyos attachment-tel is szintén 100 killt, tehát ezt a attachmentet megpróbáltam rárakni, ez lehet suppressor, vagy lehet akár scope, mindjárt elején megpróbáltam rárakni, hogy egyszerre tudjam a kettőt húzni, és a utolsó pedig meg az volt, hogy 8 attachment legyen a fegyveremen, tehát ezt is egyszerre húztam akkor mindegyikkel. És a fear enemikre pedig ezek a toxin questek voltak a legjobbak, mivel ez is úgymond bugos vagy glitches, nem is tudom, hogy mondjam el, de mikor a robot betölt mondjuk 50%-ra, akkor megáll, és közben, hogyha megölöd a enemiket a körbe, akkor azok folyamatosan spawnolnak vissza. Kimész a körből, visszamész, újra spawnoltak, megint ölöd őket. Ezzel ilyen 15 perc alatt megvan a összes, mind a 100 fear enemy, és plusz még a többi challenge-ról is megvannak a killjeid, mivel egyszerre csináltad mindent.
Fél óra. Mi a fasz? Na most megvan. Gyors kolosszom. 11 percen van még easy. Még X-Field is belefér. És végül a Molten Gold skacok. A Molten Goldhoz csak annyit tegynék hozzá, hogy itten 20 speciál elemit kell megölni. A Strongbox crackeknél igazából 3 ilyen raider szokott spawnolni, szóval ha azokat a ládás questeket csináljátok, akkor fog nektek spawnolni 3 raider, és akkor ha azt megölitek, akkor már 3 előrébb vagytok, de a legbrokenebb metod az itt van a Colosseumnál igazából. Itt található, én ezt a metodot használtam, hiszen itt maga a taktika az, hogyha bemegyünk a Colosseum felső részére, ottan kb. 6-8 raidert tudunk egyszerre megölni, és mint látjátok, alig fognak sebezni. Tehát, hogyha megöljük a 6-8 raidert, utána kimegyünk a zónából, a zóna szélére, visszamegyünk, és már újra is vannak spawnolva. Tehát ezzel a metóddal igen, max 10 perc alatt, lehet még 8-10 perc, én szerintem, ugye a utazási idő meg minden, megvan a Molten Gold is, és aztán mehet a XP és hozhatod a következő fegyvert. Azért jobban nagyobb kombatra tényleg már elég sem nektek. Kimegyünk a zónába. Vissza. Sőt. Nem fogva egyet. Ennyike. Második volt. Details inbound. Clear the LZ. Detail needs a clear LZ to touch down. Jó, ott az a ghost-os sniper, tetszett.
Move it or lose it. GG's. VTOL's RTB.